Halló, jó reggel! Sziasztok mindenkinek! Itt a Teremtőtér következő adása beszél, és egy jó pár energetikai információval fogunk ma is gazdagodni. Várlak titeket szeretettel, amíg beállítom itt a technikai dolgokat. Jó reggelt! Sziasztok! Na! Mindenkinek gyönyörűséges reggelt kívánok! Nem sokára meg fogjuk látni azokat a dolgokat, amik számunkra fontosak, értékesek, és sokkal többet teremtenek, mint eddig, bárhogy, bármikor, ahogy gondoltuk. Szeretném nektek elmondani, hogy szuperhaladóknak való innentől kezdve az összes Teremtőtér program. Természetesen ez nem jelenti azt, hogy a kezdők, vagy akik most ismerkednek az energetikai dolgokkal, ne kaphatnának bármilyen fantasztikus információt, de azt mindenképpen érdemes tudni, hogy innentől kezdve, mármint hogy ezek rendszeresen megvannak, ezek az innentől kezdve energiák, azoknak való, akik valamit is szeretnének az életükben kihozni. Szoktam mondani, hogy vannak a nézők, és vannak azok, akik résztvevők. A résztvevők energiája teljesen másképp működik, mint a nézők energiája. Hogyha Theta Healingre szeretnék visszautalni, akkor mondhatnám azt is, hogy például a Game of Life tanfolyam nagyon sok embernek ismerős, mint cím legalábbis, vagy mint valamilyen olyan energiatudás, hogy miről szól. A Game of Life tanfolyam feltételezi a Theta Healing vonalán belül, hogy egy alaphaladó tanfolyamot és egy ásmérbe tanfolyamot elvégeztél, de a tanfolyamnak nem az a lényege kifejezetten, hogy elvégezd, hanem a tanfolyamnak sokkal inkább az a lényege, hogy a benne lévő tudást magadénak is tudhassd. Tehát a tudásod össze van rakva, mert van egy olyan elképzelése a legtöbb embernek, van egy olyan nézőpontja a legtöbb embernek, hogy én nem tudom, hogy én nekem nincsenek képességeim, hogy nekem ezen még dolgoznom kell, és hogyha ezen még dolgozok, és még azon meggyógyítom, ezt még megváltoztatom, arra még rálátok, arra még rájövök, akkor különböző dolgok történhetnek velem, tehát hozzájuthatok a képességeimhez, nem tudom én, boldogabb, gazdagabb, szeretettelibb ember lehetek. A legtöbb ember jól sejti. Egyébként, aki a Theta Healing technikáiba beérkezett, ugyanis a legtöbb sérülés, 99,9%-ban a szeretet kapcsán történt meg. Szóval a szeretet sérülése van szinte mindenkinek. A Theta Healing azért ultra zseniális, és egyébként csak mondom, hogy ez a mindent, amit a Theta Healingről tudnod kell a workshopnak, vagy egy hónapos programnak egyébként a promóciós, bemutató, információs videója is egyben, de megállja a helyét önmagától is, szóval nem feltétlen kell igazából ezt most egy ilyen promóciónak venni, vagy hogy annak az egy hónapnak, vagy a következő egy-két hónapnak az energiájára mindenféleképpen így ráugrani, hogy de akkor most ez arról szól. Tehát, hogy az, aki most nem oda jön, az most nem tudhatja meg. De mégis összekapcsolom, mert most egy órában vagyunk itt, vagyis egy fél órában vagyunk itt, hírlevélben pedig folytatódik az energiamunka. Ugyanis mai nap folyamán Alexandrával, akit majd meglátjátok, hogy ismeritek-e vagy nem, egy nagyon kedves, nagyon helyes és nagyon aktív ember, hölgy, aki Theta Healinggel szeretné megváltoztatni az életének a különböző részeit, tart konzultációkat is, energiamunkákat is, úgyhogy lehet, hogy már találkoztatok vele esetleg csoportban, személyesen, bárhogyan is. Az ő energia tudása jelen pillanatban, ugye ő is végig halad az 1-es és a 2-es csoporton, jegyzem meg, hogy nem egymásra épülnek a csoportok, de lehet egymást követően is tanulni belőle. Azt fogom megmutatni, hogy az energia munkában, ami ezután az előadás után következik, az most a második előfizetéses csoportban lesz benne, valószínűleg kivetítve, de majd feliratkozás után, hogyha feliratkozol a hírlevélre, vagy ha már fel vagy iratkozva a hírlevélre, hétfőn, ahogy letöltjük azt a zoomos videót, ki fogjuk küldeni minden egyes feliratkozónak, aki a Teremtőtér Theta Healinghez kapcsolódó információs terében benne van. Az, hogy ide nem rakjuk most ki nyilvánosan, az csak lehet, hogy egy technikai dolog, majd meglátjuk, hogy később ez ki tud-e menni nyilvánosan, vagy nem. Szerintem nagyon sok ilyet meg lehet engedni nyilvánosan is, hogy egy valakinek a személyes energiamezejét
mondatról mondatra hogy hangolom át, vagy hogy hangolhatjuk át, vagy az energiák hogy hangolják át. Tehát amit be fogok mutatni ennek a szóbeli előadásnak a második részeként, az egy zárt csoportban zajlik, az előfizetők valós időben hallgathatják, akik nem előfizetők, ők pedig hétfőn, ahogy elindul a hétfői munkarend, jön az egyik kedves kollégám, és letölt a videót, és kiküldi e-mailben mindenkinek, aki feliratkozott, vagy aki mostantól kezdve feliratkozik, tehát hétfő reggel 11-kor fogjuk kiküldeni, úgyhogy mindenki, aki azelőtt iratkozik fel, az egy levélben megkapja. Miről van szó? A Theta Healing egy energetikai eszköztár. Az energetikai eszköztárat ebben a pillanatban nem Vajana Steibelnél, vagy nem tudom én kinél tudod átvenni, mint információt, hanem kettőféleképpen tudod átvenni az információt. Fölmész a teremtő terébe, teljesen díjmentes, mindenki meg tudja csinálni, senki nem kér érte pénzt, nincs vámszedés, nincs kapuőr, nincs semmi az égért a világon, csak a saját hiedelmeid, csak a saját energetikai elképzeléseid, érzelmeid, áldozatszerep, nem vagyok elég jó, tehát téves elképzelések, téves hitrendszerek zárhatnak téged el a teremtő energiától. A Theta Healing tanfolyamjai, alaphaladó, az a könyvben is le van írva, a könyvnek a kivonata a munkafüzet, és a munkafüzetből, hogy a könyvet elolvasod, akkor gyakorlatilag a munkafüzethez is hozzájutsz, ugye? Csak a munkafüzet az ki van jegyzetelve, és a tanfolyami résztvevőknek oda van adva, és ott a tanfolyamon lépésről lépésre ezek el vannak mondva. Felnőtt embereknek. Felnőtt, tehetős, mármint, hogy gondolatilag is meg tudom tenni, el tudtam ide jönni, szabadidőm van, pénzt fizettem be, oklevelet kapok érte, másokkal is tudok együtt dolgozni, tehát tehetős embereknek van odaadva, vagyis, hogy készítve, úgyhogy mindenki, aki bejön egy Theta Healing alaphaladó tanfolyamra, ő odaadja teljes energetikájában ugye a változásnak magát, mert a régi én nem fogja megérteni az energetikai gyönyörű működést. Azért csinálok ezután az előadás után egy energetikai munkát Alexandrával, hogy gyakorlatban is be legyen mutatva, hogy amikor ő gondol valamit, az ő energiafelhője, az ő gondolata tartalmaz valamit, és ő onnan hallgatja meg például a befizetett workshopot, a befizetett hanganyagot, az kinyomtatott könyvet, munkafüzetet vagy bármi mást, akkor az a nagy teremtő energia, mivel bármit lehetne csinálni, az hogyan szűkül be, nem az ő energiamezeiben, ez egy általános példa, hogyan szűkül be az általános ember, problémám van, szeretném megoldani energiamezeibe. Az az energiamező, ami benned van, ha az olyan erős az a nézőpont, és az a hitrendszer, hogy a nagy teremtő energiát addig-addig faragod, addig-addig kicsinyíted le, hogy te megértsd, hogy az csak a te szinteden tud erőt és hatást kifejteni, mindenki más szintjén kifejti a potenciális végtelen lehetőséget, például az én életemben ki szokta fejteni, úgyhogy első kézből tudom mondani, hogy igen, és hogyha az ő gondolatiságába a teremtő energiát behozzuk, azon átalakulás történik, akkor az ő valósága egy másik energiamezőn lesz. Az ásás, ami a teremtő energiához kapcsolódik hozzá, mint egy nagyon gyors, egyenes út ahhoz, hogy megkaphasd azt az életet, ami már a tied, hiszen ezért születtél le, ezzel születtél le, az hozzád kapcsolódik, az a te energiameződ, az a te életednek a magasabb rezgés, a te energiameződnek a már megemelt energia rezgése, ahhoz, hogy azt megkapd, ahhoz az ásás egy fantasztikusan erőteljes energiamunka, és ez az energiamunka lehetővé teszi számodra, hogy elképesztően könnyen rágyere arra, hogy itt a jelen világodban, a látható térben, miért nincs pénzed, miért nincs párkapcsolatod, miért nem jó a szüleiddel a kapcsolatod, miért erőlködsz, miért szenvedsz, miért küzdesz, miért csinálsz olyan dolgokat, amik fájdalmat, nehézséget, elakadásokat okoznak. Tehát rá tudsz látni, hogy a múltban mi született meg benned, mi született meg általad, milyen új energiamezőbe kerültél át a nem tudok változtatni univerzumodba, a nem vagyok rá képes, hogy ezt megváltoztassam energiamezőbe, és amikor az az energiamező számodra elkezd aktív lenni, akkor a végtelen potenciál és a jelen éned a múltba visszanyúl,
folyamatosan aktiválja, nem lehet, nem tudom. Kicsi vagyok, kevés vagyok, engem fiúnak vártak, anyám, apám, bigyó, családom, stb. Majd oda bekerül egy ilyen tanító-diák kapcsolatos, kicsi vagyok, majd valaki meg fogja nekem mutatni, majd valaki meg fogja nekem tanítani, majd valaki el fogja mondani, akkor meg tudom csinálni. Tehát tekintés szemét rakunk be a teremtő és én közém. És addig, amíg erre nem jövök rá, és hálás vagyok, és a szeretet nevében, és ott elkezdenek ezek az ilyen ragacsosabb, nehezebb energetikák beszivárogni, mint például az alázatosság, mint például a hálás szívvel, áldás, és ezek az energiák, addig ezt, mint egy ilyen mézes bödön, ami édes, de hogyha beleragadsz, akkor nem tudod már többet nagyon letisztítani magadról, energiából. Nagyon-nagyon sokan vannak együtt. Ez egy ilyen ősleves gyakorlatilag, ez lehet a te energiameződ, ez lehet a családod energiamezeje. Szóval onnantól kezdve, hogy volt egy trauma, volt egy nehézség, és azon te behozod ebbe a jelenbe, és abból vannak nézőpontjaid, a teremtő energia, hogyha beérkezik az életedbe, valaki bemutatja, ráérzel, lecsatornázod, a kis tudati antennáid leveszik, hogy egyébként bármi lehetséges, egyébként ezt mondja nekem a világ, egyébként ezt mutatják nekem vagány emberek, ezeket mondják nagy tanítók, ezeket mutatja a világ, hogy létezik a varázslat, létezik az a csoda, létezik, és ez bennem is élni szeretne, én általam is meg akar jelenni, én is részt akarok venni benne, én is kérek abból az energiából, én is akarom, hogy az életem része legyen. Szóval az a nagy valami, meg a jelen pillanatban térdre rogyasztott, visszafelé néző, nem lehet megváltoztatni, úristen, a változás fájdalmas, te jó ég, szembe kell néznem dolgokkal, energia, nem kompatibilis, nem tud köszönő viszonyba se lenni egymással. Kicsi én vágyakozik a nagy élet felé, a nagy életet, még ha be is tudja csatornázni, addig cseszteti, és addig töri, zúzza, amíg az végre befér a kicsi énbe. Nagyon-nagyon sok ember nem érti, hogy miért nem változik semmi. Ugye ezt beszélgetés útján, vagy pedig ilyen tanfolyamok útján persze föl lehet vázolni, meg is beszéltük most is akár, megbeszéltük az előző hónapokban, megbeszéltük évek alatt, és én azért is mondtam, hogy a Theta Healing tanfolyamokat én ezentúl már nem adom át úgy, ahogy eddig volt. Szóval minden egyes olyan cuki úriember és hölgy, aki idáig a Theta Healing-en megismerkedett, az elmúlt, én 2011 óta adom át Magyarországon, ugye mi voltunk Szilvével az elsők, szóval azt gondolom, hogy több generációt lefuttattunk. Aki akarta, megváltoztatta az életét, lehet, hogy van olyan kedves hallgató, aki tegnap hallott erről először, az is lehet, hogy most hallasz először. Nem valószínű. Biztos, hogy van olyan, aki nem hallott még a Theta Healingről, vagy az energetikai módszerekről, vagy hogy ez pontosan még nincs nála tisztába téve, hogy ez valójában mi, és így akar teremteni, így akar valaki teremteni, az is egy energia. Akarat energia, akarás energia, küzdés energia. Tehát valaki úgy akar teremteni, hogy az kontroll, akkor fog nagyon sok kontrollal kapcsolatos életenergiát tapasztalni. Legyenek ezek az abusív párkapcsolatok, legyen ez a mindenáron egyedül szinglinek kell maradnom energiája. Mindegyik kontroll, mindegyik akaraterő, semmelyik sem a flow olyan jellegű energiája, amit mi úgy hívhatunk, hogy az energiák helyettünk vagy értünk dolgoznak. A Theta Healingben nagyon sok cuki kis szösszenet van, elképesztően könnyű megérteni, brutálisan könnyű megérteni, nagyon-nagyon-nagyon könnyű megérteni. Úgy hívják, hogy a teremtőhöz kapcsolódva, miután ez születési jogom, hogy ezt én is tartom, ezt a tudatos teret, tehát én is benne vagyok, engem is tartalmaz, a tudatosság mindent tartalmaz, tudatosságban minden benne van, én is benne vagyok, és amikor a születési jogom, mert megszülettem ezen a földön, vagy még nem születtem meg, mert még a magzati kor előtti szakaszban voltam, akkor is léteztem, ugye, hogyha ebben hiszünk, abban is léteztem, ezért
azért, mert megszülettem itt a fizikai világban társ teremteni, veled, velem, a pénzzel, a szerelemmel, a szép ruhákkal, a szegénységgel, akár egy, nem tudom én, egy oltásos történetben való tapasztalással, a születési jogot benne lenni. Amíg ebben a világban élsz, addig itt vagy a fizikai játszótéren. Amikor nem ebben a fizikai világban élsz, még nem születtél meg, vagy már majd meghalsz, akkor egy darabig még elér a tudásod, mint a wifi jel. Tehát, hogyha elvesztetted anyukádat, őszinte részvétem. Ha elvesztetted apukádat, őszinte részvétem. Ha elvesztetted a szerelmet, őszinte részvétem. Ha elvesztetted a pénzedet, mert valaki átvert, őszinte részvétem. Minden veszteség traumaként, tragédiaként jelenhet meg, természetes jelensége ez a világunknak, az érzelmeinknek. De ha a dédapádra gondolunk, vagy a dédanyádra, olyan messzi van, hogy bár a dédapád vagy a dédanyádnak az életből való kilépése csak a ő gyermekeinek, vagy az ő közeli hozzátartozóinak volt óriási trauma, én ma lehet, hogy megvonom a vállamat, hogy a dédapám, de hát azt sem tudom ki az. Tehát megjelent egy olyan energiamező, mint a wifi, hogy ha rá vagy csatlakozva a lakásod, vagy az irodád wifi-jére, és elmész egy pár kilométert arrébb, a telefonod, vagy az eszközöd nem fogja felismerni azt a jelet. Nem tudja venni. A telefonod megjegyezte, hogy rá vagyok csatlakozva arra a wifi-re, használni nem tudod. Nagyon sok spirituális ember ugye szenved vagy küzd attól, nekem is vannak ilyen részeim időnként, amikor is úgy vagyok vele, hogy a világ műanyag készlete mennyire terheli a világot, és ezért nem dobom ki a nejlon zacskókat, vagy az afrikai éhezők miatt megeszem az ebédemet, tehát lehet, hogy a személyes ükapád életének és halálának a vesztesége már nagyon gyenge jel, de miután Afrikában jelen pillanatban folyamatosan éheznek, ezért ennek a veszteségét, ennek a traumáját nagyon sok ember kicseréli a világban lévő szenvedés energetikájának a becsatornázására. Szóval a Theta Healingnek az egyik csodája az, hogy elmondja, hogy itt ez az én, aki úgy gondolja, hogy nem tud változni, meg tudja nézni, hogy ez a gyerekkor, ez a szülői minta, a szülők, mint gyerekkor, tehát nagyszülők, dédszülők, 7 generáció, bár egyre távolabbi, tehát már nem fogsz annyira tudni rálátni. Vagy az a közösség, csoporttudatosság, hogy nő vagyok, szőke vagyok, szegény vagyok, gazdag vagyok, melyik faluból, melyik városból, Európából, honnan vagyok, fehér a bőröm, barna a bőröm, stb. Tehát a csoporttudatosságok, a gazdasági, kulturális és a vallási hovatartozás csoporttudatosságai tartoznak még. Úgyhogy az a kicsi én, aki most itt a teremtő energiával szeretne dolgozni, a Theta Healing nagyon könnyen és nagyon egyszerűen elmondja neked azt, hogy nagyon-nagyon könnyen tudsz dolgozni energetikailag, mert a jelenben rá tudsz arra hangolódni, hogy melyik olyan blokk, általában nem a gyerekkor, hiszen nem a gyerekkorba kezdted meg az életedet. Ennek az életednek a tapasztalatait a gyerekkorba kezdted meg, ezért, hogyha például egy testkezelést csinálsz, vagy egy energetikai masszást csinálsz, vagy bármilyen olyan energetikai rendszert csinálsz, ami esetleg ilyen kézzel gyógyítós, vagy valamilyen csak energetikai dologgal, amik a gondolataiddal gyógyít, vagy gondolataiddal történik, ez az adás, különböző féleképpen lehet értelmezni. Ha ugye szoktuk mondani, az anyuka oda teszi a fájó pocakra, a kisgyermekének a fájó pocakjára a kezét, akkor az gyógyítólag hat. Ha anyuka oda teszi, és szeretet van az anyuka és a gyermeke között, oda teszi a fejére a kezét, akkor a kisgyermek érzi, hogy törődés van. Ez egy természetes folyamat, de az, hogy később betegnek kell lennem, hogy figyelmet kapjak, az már az emberi játszmáknak az energiarendszerébe tartozik, ezért az teljesen természetes, egy adott pontig minden természetes, hogy beteg leszek azért, hogy valamilyen figyelmet kapjak, mondjuk kijátszhatom az iskolában menést, mert nem szeretek iskolába menni, de ez már elválik, tehát ez egy energiafelhő, ez egy ilyen tünetszerűség, ez csak egy rezgés, borító, ez csak a kép borítója, ami mögötte van, az az, hogy például nem illek bele a rendszerbe. És azért, mert nem illek bele a rendszerbe, ezért nem szeretek iskolába járni,
és kifigyeltem azt, hogy anyukám nem érti, hogy én nem illek bele a rendszerbe, de ha én beteggé teszem magam, akkor nem kell a rendszerrel találkoznom. Ezért, hogyha a rendszerrel találkozás nem komfortos nekem, akkor könnyebb, ha betegnek tettetem magamat, nem megyek iskolába. Ez maga a Theta Healingben, hogy a gyerekkorban ragad vissza egy csomó ember, a gyerekkoron dolgozik, teljesen tévedés, azt kell, hogy mondjam nektek, energetikailag. Tehát ha pszichológus vagy, nem tévedés. Ha a családi rendszert nézed, a családi dinamikát, a családfelállítást, nem tévedés. A családfelállítás sem a gyerekkoroddal dolgozik, hanem a családnak a térbeni, időbeni és nyelvtan, hol helyezkedik el, nem a helyén, tehát a hely és a rend törvényével dolgozik, tehát azt figyeli meg, azt nézi meg, hogy ki nincs a helyén, és természetes úton rendeződik, hogyha ott meghajlok a sorsotok, a nehézségeitek előtt, energiamező bekerül. Ezért, ha például a Theta Healingben elkezdtek nagyon sokan dolgozni, és nagyon sokan elkezdtek a Theta Healinggel valóban megismerkedni, akkor sajnos, vagy nem sajnos lebutították a Theta Healingnek a nagy részét valószínűleg, mert a gyerekkori emlékeken kezdtek el dolgozni, viszont ezt már a tudomány nagyon régóta megállapította, de a tudományt nem szeretjük, úgyhogy nem tudományra foglalkozunk, ugye, ez is egy csoporttudatosság. A tudomány az nem olyan jó, mert azon túl van már minden spirituális világ is, ez a spirituális ego. Ugyanúgy, mint a sima ego, ugyanúgy, mint a tudomány, ugyanúgy, mint az orvoslás, teljesen tökéletes, mert bizonyos szinten ő hozzá tud járulni a te életedhez tökéletesen. Tehát, ha én nem tudom magam meggyógyítani, akkor sokkal jobb elmenni az orvoshoz. Ha én nem tudom bekapcsolni a tévét a gondolataimmal, sokkal könnyebb megfogni a távirányítót, és ha nincs benne elem, akkor kicserélem és újra működik. Ha nincs wifi, akkor rá kell csatlakozzak megint a wifi-re, hogyha a nagy adatszolgáltatást szeretném elérni, a nagy internet hálót. Ezért, hogyha a tudatommal nem csatlakozom rá a teremtő energiára, akkor semmi más nem marad, csak a kisebb információs tér, például a gyerekkorom. Például a gyerekkoromnak az energetikája marad csak ott számomra, amivel dolgozhatok, viszont miután semmi nem az, aminek látszik az energiatér, ezt nyilvánvalóvá teszi, és miután a polarizálás miatt minden pont az ellenkezője, mint aminek az kinéz, és még az sem az, ami, mert ugye folyamatosan oda-vissza tükröződés van, ezért nagyon sokan élik a spirálba való becsúszásnak a lefelé menetét, ugye ez a Jézuson minden elromlott, innen már hallod, ki fog megállítani, és akkor érzed, hogy egyre lejjebb süllyedsz, egyre lejjebb vagy, most már irigy is vagy, most már szegényedsz is, elkezdesz bűntudatot érezni, mert lehet, hogy azért vagy szegény, mert irigy vagy, mert ugye az irigység egy főbűnhöz tartozik, ezért ugye bekapcsol a spirituális, a bűnhődés, a bűn és bűnhődés energiája. Ezért aki lemegy ebbe a nyúl üregébe, ebbe a spirálba, és elkezd rajta dolgozni, találd ki, mi fog történni? Végtelen energia mezőbe találod magad, ahonnan ebbe a büdös életben nem fogsz kiszabadulni, éppeszüleg, hiszen annyit fogsz magadon dolgozni, de nem magadon dolgozol, olyan energia mezőkön dolgozol, amit nem ismersz. Nem ismered az 5-ös sík energiáját, szoktuk mi mondani, ugye a 4-es síkon van a családi dinamika, ami balra húz visszafelé, ugye az őseink sikerei és őseink kudarcai és veszteségei annyira nagy légüres teret és fájdalmat okoztak, hogy oda be fog állni valaki, tehát a gyerek akar segíteni az anyukájának, a gyermek akar segíteni az apukájának, a gyermek azt mondja, hogy anyuci, én annyira szerelmes vagyok bele, tehát anyukáktól hallom, hogy szerelmes vagyok a gyerekembe, és a párkapcsolatával nem jó. A párkapcsolata nem jó, a férfival nem jó. Nem jó, de valamiért megszületik az a gyerek, meg kellett születnie, tudom, meg kellett, tehát mindent lehet hárítani. Nem jó, és amikor megszületik a kisgyermek, akkor a anyuka helyezi be a gyereket a párkapcsolat helyére, vagy a gyerek bekerül a párkapcsolat helyére, és onnantól létrejön ez a szerelem. Minden egyszerre igaz. Tehát semmi nem az, aminek látszik, minden éppen az ellenkezője, aminek látszik, és minden még annak is az ellenkezője, ezért van az, hogy ezek lefelé menő spirálok is, és felfelé menő spirálokba is meg tudnak jelenni. A lefelé menő spirálban ugye úgy van, hogyha a gyermek, amit vállalt, az anyuka, amit nem tudott megoldani,
ezek összekapcsolódnak. Írtam nektek az eseményben, és írtam nektek hírlevélben is, hogy olyan rendszerek működnek, hogy a hasonló vonzza a hasonlót, de alrendszerek is működnek. Az alrendszerek egyike például, hogy az áldozat elkövető vonzza egymást. Így kerülnek párba. Tehát úgy kerülünk párba, hogy az áldozat vagyok, csak elkövetőt tudok vonzani. Nem tudok más csinálni. Maga a nézőpontom, maga a szemlélődő, maga a megtapasztaló énem, az egy áldozati szerepből rosszul fog mindenképp járni. Valaki által rosszul fogsz járni. Minimum az időjárás által fogsz rosszul járni. Tehát elmentél, drága volt a repülés, vagy nem tudom én, végre el tudtam menni nyaralni, rossz volt az idő, ellopták a pénztárcádat, bármi történhet. Elhamlik a repülőgépen az ülésed, nem tudom én. Tehát tényleg bármi történhet. Ennek van egy ilyen áldozati energiája, hogy az ember ezen elkezd dolgozni, akkor bemegy a nyúl üregébe, és miután folyamatosan energetikailag jelen van benned ez az energia, elkezded ezt a figyelmeddel folyamatosan fenntartani, ugye miután nem ismered fel az energiákat, ezért energetikailag azt folyamatosan táplálod, de nem rakod hozzá a teremtő energiát, ugye ez a Theta Healingnek az egyik legnagyobb varázslata, hogy ismeri a 3-as sík, 2-es, 1-es sík, kövek, kristályok, elementálok, tündérek, szellemi sík, ugye az már 4-es síkon van, tehát ott vannak a szellemvilágban lévő lények, és itt a fizikai valóságunkat ezek mind alakítják. Nagyon fontos, hogy érzékeny vagy valószínűleg, nagyon fontos, hogy a tudásod csiszolatlan, nagyon fontos, hogy össze-vissza bolyongás van, nem csak a szellemi térben, hanem maga a szellemi, fizikai agyad szellemi terében is bolyongás van, a lelki terében is, ugyanis nincsen kibontva az, hogy energetikailag menj feljebb, kapcsolódj a teremtő energiához. Miért fontos? Azért, hogy ne ezekbe a nyúl üregekbe tűnj el, ne ezekbe a gigantikus energiaterekbe vesz el, hanem a teremtő energiával tudj együttműködni. Azért, mert felrakod a szándékodat, a tiszta szándék, Theta Healing alaptanfolyam, tiszta szándékot, akkor tudod a leginkább érvényesíteni, hogyha teremtő energiába bekapcsolódsz, ha teremtő energiába benne vagy, tiszta a látásmódod, hozzájutsz olyan előnyökhöz, erényekhez, pozitív rezgésekhez, tulajdonságokhoz, amikről te úgy tudod még, hogy nem birtoklod ebben az energetikai térben, ezért van egy nézőpont, hogy ezen még dolgoznom kell, ez még nehéz, stb. Majd ott elágazik gyerekkor, család, csoporttudatosság, lelki rész, ugye ez mindegy ilyen óriási energiamezőben az energiamező, azokban lévő energiamező, sokféle energiamező egyben, és a Theta Healing megadja azt a térképet, hogy ezek az energiamezők tisztán értelmezhetőek legyenek, felnőtt emberek ezt általában le tudják tudni értelmezni, és hozzárakod még a spirituális érzékelésedet, az éberségedet, a nyitottságodat, és ezek azok a pozitív tulajdonságok, amivel életre kelted az energetikai térbe a tudatos teremtésed által, a bármi lehetségesből azt, ami neked a lehető legjobb. Úgyhogy ezt fogom most megmutatni egy energia munkában. Még egyszer technikai dolgok úgy fognak kinézni, hogy ez a videó most ebben a pillanatban itt véget ér. Ezt ki fogom rakni, itt nyilvánosan itt marad, kirakom a YouTube-ra. Valószínűleg kirakom majd a weboldalamra, és ki fogom küldeni hírlevélben is. Ez a videó, ez most itt véget ér, ez volt az elméleti rész. Ahogy mondtam nektek, én már nagyon-nagyon-nagyon sok videót elkészítettem az elmúlt 12 évben. Nem szeretnék visszamenni az alapokhoz, de az alapoknak a tisztázása mindig is érvényben van, mert minden szintről, amikor eljutsz, akkor az alapokat érdemes visszatekinteni, mert új színezetet kap. Tehát miután semmi nem az, aminek eddig gondoltad, ezért minden egyes szinten érdemes megnézni, hogy milyen javaid vannak, milyen tulajdonságaid vannak, mert ezzel sokkal gyorsabban haladsz, mint hogyha úgy bandukolnál, hogy de nehéz ez az élet, úristen, visszanézek az életembe, és minden borzasztó, és ezen még dolgozni kell. Tehát úgy nagyon nehéz vonszolni magadat, de amikor megéled azt, hogy egy energetikai térben vagy, és ránézel arra, hogy mi történik, ugye ezek a Theta Healingben tanfolyami pontokra, vagy tanfolyami anyagokra vannak szedve, hogy minden egyes kritikusan gondolkodó, dinamikusan haladni akaró ember el tudja érni azt az életet, ami neki meant to be, ami egyébként ott van, és ez neked szólt, te ezt lehoztad, te ezzel vagy kapcsolatban, ezt nem lehet elveszteni, ez a tied, de valószínűleg a lélek útján majdnem, hogy irreleváns, hogy ebbe az életedben, a következőben leszel jól, mert ha még az a nézőpontot, hogy ebből még tanulni kell, akkor egy elnyújtott, ebben is nagyon sokan
nagyon sokan benne vannak, egy elnyújtott jutalmazási formával, majd a távoli jövőben lesz csak jó. Ugye ennek az alapjai a megvilágosodás majd halálunk után lehet, a paradicsom majd a halálunk után, vagy csak Isten jóváhagyásával, és a többi energetikai rendszerekben van. Ez a videó után elindítok egy Zoom felvételt Alexandrával, és vele való beszélgetést, nem beszélgetés formájában fogjuk lezajlítani, hanem ő mond valamit, és én meg fogom mutatni, hogy lehet ezt energetikai átalakítani. Ezt föl lehet majd ismerni időnként az ásás részleteiben, nem ásás lesz. Én energetikát mutatok. Az energetika az, amikor te ráfekszel az energiai térre, ugye, mint hogyha megtartanának, és te abból, azzal az energetikai tér megtartó varázs energiájával elkezdesz áramolni, és nem a nyúl üregében, meg a különböző energetikai rendszerekben találod magad a 4-es, 5-ös síkon, az 1-es, 2-es, 3-as elakadásokon, veszteségeken, stb. Nem, egyszerűen azt fogja érezni, és ezt mutatom be, ez nem egy megbeszélt, csak annyit beszéltünk meg, hogy lesz ez a program, szóval semmilyen megbeszélt rész nem lesz benne, az ott real time történik, és ezt én mindent, amit a Theta Healingről tudni kell 2-es csoportban, most ezt kivetítem. Ha véletlenül ott a csoportban lévők nem látjátok, akkor az azt jelenti, hogy technikailag nem megy ki a csoportba. Megmondom nektek a legőszintébben azt is, hogy miért, mert miután már nem tartok online tanfolyamokat, csak személyes, meg ilyen nagyon nagy sikerű, könnyed energiamunkákkal, úgymond ilyen mentorálásokat, ezért én lemondtam a Zoom-os előfizetésemet, majd meglátjuk, hogy emiatt a kivetítés az meg lesz-e, vagy nem. De hogy ne legyen egy ilyen érdekes dolog, hogy most lesz, nem lesz, most jössz, nem jössz, ezért hétfőn reggel 11-kor kiküldjük a videót az összes feliratkozónak, tehát nem maradsz le róla, most ez elindított egy energiát, ha téged ez érdekel, úgyis föl fogsz iratkozni, vagy úgyis találkozol hétfőn reggel a hírlevéllel, ha pedig ez az egész csak egy ilyen cuki, aranyos kis beszélgetős volt vasárnap délelőtt, energiamező, ami neked ez most tetszett, akkor pedig örülök, hogy itt voltál, és valószínűleg, hogy kis magok vagy óriási magok elindultak benned, és amikor ezt locsolod, és hagyod, hogy a teremtő energia, mint egy napsütés, elkezdje érlelni az energiákat benne, akkor egészen biztos, hogy meg fog jelenni a lehetőség arra, hogy te csodákat hoz létre az életedbe. Úgyhogy Alexandra, örülök, hogy itt vagy. Én ezt a videót akkor most itt hagyom a Facebookon, és Zoomon csatlakozunk. Mindent, amit a Theta Healing csoportban tudsz, oda kivetítjük, és hétfőn pedig a többieknek kiküldjük, és kedden pedig lesz még egy előadás, ami este 8:30-kor kezdődik, és oda is rakok egy ilyen zoomos mentorálást, mert mindenkiben más, tehát ott valaki más lesz majd, vagy lehet, hogy ott többen lesznek, ezért megmutatom azt, hogy csoport, tehát teljesen mindegy, hogy ki hányan, vagy hogy van, mindenki, aki megszólal, mindig kap egy személyes útmutatást, és a személyes útmutatást nem mondanám ezt biztosan, de a személyes útmutatás 100-szorosan, 1000-szeresen begyorsítja a személynek az útját, hiszen az ő kérdés egy energetikai beakadás, amit hogyha észlelünk, ő kimondja, ő szól, hogy figyelj, itt van valami, és arra rá tudok nézni, akkor az elképesztő gyorsan ki is akasztja. Minden nap kapok visszajelzést, név nélkül. Tegnap előtt, minden nap, hogy ahol egy kávézóban megjelenek, ahogy Facebookon kirakok egy videót, ahogy bemegyek bárhova, visszajeleznek az emberek, és ekkora leveleket írnak, hogy köszi, hogy eljöttél. Köszi, hogy beszéltünk. Itt van egy olyan hölgy, köszönöm szépen, azt mondja, drága ó, ma csodás dolgot adtál nekem. Nem tudom, hány éve nem találkoztam vele. De aki tudja, hogy ónak hívtak bizonyos körökben, esetleg rájönnek, hogy onnan van. Drága ó, ma csodás dolgot adtál nekem, nagyon ritkán nézek bele a Facebookba, sőt, törölni is akartam. Na de az első történés a te dumcsid volt. Nagyon sok mindenben megerősítettél, amin az elmúlt hónapokban dolgozom. 11 év után újra visszalépek a startmezőre, és az ébredező kis lelkemet tovább építem. Tudom, hogy minden segítőm beveti most magát, úgy látom, téged sem a szél fújt az utamba. Köszi, puszi. Szóval ez csak egy egyszerű Facebook. És nézzük meg, amikor beugrottam az egyik kávézóba. Sok kávézóba beugrottam már az elmúlt napokban. Szia, Orsi! Köszönöm a mai szóváltást, meditáltam rajta.
ő egy férfi, az előző pedig egy hölgy volt. Hogy is fogalmaztál? 2 ember útját illetően milyen dolgokat láthatok, érzékelhetek? Ó, köszönöm, már tudom is az utunkat. Gondoskodott róla. Szia, Orsi, azért írok meg itt, meg köszönöm a szavaidat. A helyzetünket, és itt most már személyes lenne, ilyen jelek jönnek hozzá. Köszönöm, hogy hozzátettél a tapasztalatomhoz a megfelelő időben, a megfelelő helyen. Szép napot! Ezek tömkelegével, folyamatosan. Tehát az, hogy milyen értéke van ennek az energiamunkának, ez nyilvánvaló. Az, hogy kihez mennyi jut át, és hogy mennyit tud változtatni, ez is személytől függ. Van, aki egy-egy kicsi érintéssel egy picit más irányba megy, már az élete megváltozott. Én az a típus vagyok, aki ezeket az érintéseket sűrűn rakja be a saját utamra. Ugye belenézek a jövőre, megnézem jövőbe. Ugye a jövő az 1 óra múlva is jövő, az 1 nap múlva is, az 5 év múlva is, a 10 év múlva is jövő, és megnézem, hogy mi az, ami extrémen fontos nekem, de nem a jelentőségteliségnek az akaratmezejét, játszmáimat erőltetem, nem az egómat építem, de mi az, ami elképesztően fontos, és minden, ami hozzájárulhat ahhoz, ugye energetikailag nagyon könnyen lehet ezeket változtatni, hogy én az a típus vagyok, aki lerakja ezeket a kis útjelzőket mindenhova, akik kicsi érintést kérnek, akár itt a nézők, hallgatók, vagy akik nagyobb érintést kérnek, ők pedig a résztvevők, ahogy ezt a videót indítottam, hát különbözőféleképpen lehet haladni. Én a résztvevők és az extra erős részvétel dinamikáját szeretem, engem ezt szórakoztat, ezért ezt csinálom. Úgyhogy ehhez tudtok a legjobban hozzákapcsolódni, azért mondtam, hogy innentől kezdve ez most már újra egy szuper haladó csoport, és köszönöm szépen, akik nézők és hallgatók, és nagyon-nagyon remélem, hogy a legjobb úton, módon mindig megtaláljátok a nektek megfelelő segítséget, és minden kicsi sokat számít, szóval, ha kicsi, az nem kicsi, az sem nagy, ami meg óriásinak tűnik, hanem minden a legmegfelelőbb, ahogy itt hallottuk az üzenetben is. Úgyhogy gyönyörűséges, szép napot, a dinamikáját elmondtam a dolgoknak. Itt most ez élő volt, hírlevélbe küldjük a Zoomot, kedden megint jön egy ilyen élő, ha oda be tudok csatlakoztatni több embert, akkor lehet, hogy a keddi délutáni, vagyis hogy esti, az pedig egy élő mentorálás lesz, majd meglátjuk, elképesztően könnyen lehet haladni az energiamunkával. Legyen szép napotok, sziasztok!